És egy disznót kivív? Közben folyamatosan hat. Ne se nagyon. Már csak a... Csinálja már én is úgy, mint hogy már nézzük tenni, mikor hagyom. Mi a baj? Van itt, állnak itt. Nem gyere! Mi? Ennyit adjunk meg a malacnak, tiszteletet, hogy nem gépbe vágjuk. Megfog! Hova van? Petrovics János, a polgári kör elnöke. Őt kérdezem, mi van ma? Hát ma egy olyan nap van, ami nekem a szívemhez közel áll. A határon túli magyar testvéreinket hívtuk meg erre az alkalomra, erre a disznóvágásra, és úgy gondoltuk, hogy olyan lehetőséget szeretnénk adni nekik, illetve kapni tőlük, hogy a ő szüleik nyomdokán az ottani ízeket, teljességeknek a hagyományait mutassák meg nekünk itt Maglódon, és mindenki a saját teljességének megfelelő ízeket és a hagyományokat varázsolja elő itt nekünk. Hány disznó van, és onnan vannak a disznók? Hát innen 50 kilométerről vettük a disznókat, mert ugye már disznót kapni sem olyan egyszerű. 3 darab disznót vágunk egyébként, úgyhogy úgy gondoltuk, hogy mindenkinek adunk egy-egy disznót, pontosan ezért, hogy kidolgozza azt, amit előzőleg mondtam. Az erdélyek kaptak egy disznót, a felvidék dolgoz fel egy disznót, és úgy volt, hogy délvidékről jött volna több csapat, de Doroszlóról 8 ember nem jött, és ezért a hóra hivatkozva, hát gondolom nagy a hó, és ezért úgy gondoltuk, hogy akkor egy maglódi csapatot indítottunk, és a maglódi csapat szedi szét a harmadik disznót, de így sem rossz, mert legalább maglódi hurka lesz. Itt van, Kavi most mondja. Kicsi jó lesz? Olyan tíz, aki veszek már. Kész. Jó, nem? Pálinkát fog kész? Tabányi Pál polgármester is szereti ezt a rendezvényt? Természetesen ez egy olyan rendezvény, hogy nem lehet nem szeretni. Nem csupán arról van szó, hogy itten most mi finom étkeket készítettünk a meghívott vendégekkel, hanem hogy együtt vagyunk, megismerjük egymást még jobban, egymás hagyományait, és egy kicsit tanuljunk egymástól. Nem csak főzni, disznót feldolgozni, hanem bizony azt kell, hogy mondjam, hazaszeretetet úgy szintén. Hanyadik ez a hagyományos disznóvágás?
Meghívott vendégekkel ez a harmadik, de egyébként már 5 alkalommal rendeztünk idáig, az első 2-t magunknak. Aztán úgy gondoltuk, hogy olyan profik vagyunk, hogy egy kicsit határon túlra is kitekintünk, és határon túli magyar barátainkat is meghívjuk erre. Hát én Lázár Zoltán vagyok, Lövéte polgármestere. Most Maglót hívott meg nemrégiben egy 3-4 héttel ezelőtt erre a rendezvényre. Lövéte Maglódnak testvértelepülése. Rendszeresen eljárunk minden évben erre a rendezvényre, amit január-februárban általában rendeznek a maglódiak. Most úgy történt, hogy tényleg nem vagyok én mészáros, de éppen én lettem az, aki tényleg a csapatot vezetem, és én mészároskodtam. Székelyek amúgy olyanok vagyunk mi, hogy mindenre ugyebár alkalmazkodunk, és így tovább. Az alapszakmám mérnök vagyok. Milyen mérnök? Bányamérnök vagyok. Rokon szakma a disznóöléssel. Nem igazán. Édesapám mellett tanultam meg ezt, amit csinálok. Először is levesszük a szalonnát, utána majd az ódalosokat kifordítsuk, utána a belet, ugyebár, tehát a bélt eltávolítsuk. Általában a sódorokat mi úgy nevezzük, hogy sódor, tehát a sonka, igen, az nem szokás nálunk, hogy külön levegyük, majd később vesszük le. Igen, köszönöm, szervusz. Akkor ide lerakom. Jó, köszönöm. Akkor bele. Honnan vannak itt igazából? Van egy berzétei csapat, Mudi Róbert református lelkész vezetésével Berzétéről. Először szétkössük, azt majd úgy veszik a végül. Attila, én úgy tudom, hogy az autó sem egy benzin nélkül, úgyhogy kicsit nem. Egészség. Így áthoztál, Attila, egy bankon? Igen. Szlovákiából, Berzétéről érkezett Szánkó Attila. Hát, levágtuk reglesztett disznócskát, lelőttük, leszúrtuk, és mostan kolbaszt készítünk belőle. Lőtték? Lőttük, van egy olyan pisztoly, lőttük, sőt, még a kollégáknak is lelőttük, nem tudom, a masi csapat ki volt, ennek is lelőttük, leszúrtam, jobban mondva. És most kolbaszt készítünk, még mi nálunk csinálnak ilyen levesfélét, katlanosnak azt mondják. Még egyszer. Katlanos. Katlanos. A katlanban berakunk minden belső részt, fejet. És ebből csinálunk olyan savanyú levesféle ez. Majd mi lehetne kóstolni majd mindjárt. Mi van még a levesbe? Mondom, belső rész van benne szív, máj, tüdő, nyelv és a fejhús. A fejhús az a legfinomabb hús, hogy az van belőle téve. Én értem, de zöldség semmi? Semmi zöldség, semmi. Az abalt lé, az van löntve, és akkor fokhagyma, fűszerek vannak belerakva, úgy olyan pikkansan van csinálva. És hozzá semmi köret, vagy valami? Kenyérke. Ezt így délben szoktuk csinálni, mikor ma, hát reggel van ez a vér, azt akkor délben ma persze megéhezünk egy csöppet, még a vacsora még messzebb van, úgyhogy akkor ezt megkeverjük, azt akkor úgy közösen hozzáállunk a talhoz, azt eszünk belőle mindig. Meg gondolom egy kis pálinka kóstolgatás is volt, és arra jó a kis savankas. Igen, savankas, ilyenkor különösen savankas jól esik az embernek, mert egészen benne van a zsíros savakba, igen, ha úgy veszük, zsírosat teszik, és akkor ilyenkor a savanyú az jól esik. No. Felvidéki csapat kávét tetszenek kérni? Jó, ez a késő. Repedő. Fiúk, megnézzétek, ennek a disznónak nem volt ajtja? Jöjj! Vannak Lendváról 3-an, törzsvendégnek mondható társaság. Ki kér még? Mindjárt. Ez miből? Egy régi ismerős, Varga Józsi tavalyról, már jól ismerjük. Megint elhozta a köcsög dudát. Igen, szép jó napot kívánok a maglódiaknak, és örülök neki.
örülök neki, hogy meghívtak minket is Muravidékről, Szlovéniából. Hát én nekem a Maglód ez nagyon érdekes, egy kis városrész. A maglódiakkal voltunk tavaly Donkanyarban, 3-on voltak maglódiak, és tavaly is voltam, én másodszor voltam tavaly, és most vagyok harmadszor ezen a disznó vágáson. És nagyon tetszik, hogy ilyen régi szokásokat felelevenítenek, és pedig az, hogy a nép összejön, beszélgetnek, társalognak. Szerintem ez le is. Én Szlovéniából jöttem, Muravidékről, ez Lentétől, a határtól 15 kilométer, ez egy falu, Dobronak, a legnagyobb magyar község Szlovéniában. 70%-a magyar laktaterület, van magyar iskolánk, magyar doktorunk, úgyhogy nekünk semmi különös, nincs semmi problémánk a magyarsággal. Ugye nálunk ez másképp van megoldva, mint egy másik államokban, ugye? Szólaltassa már meg ezt a köcsögdudát egy picit, hogy szól ez? Hát, még próbáltam? Aha. Ez a kislány alig 16 éves, azt sem tudja, kiben legyen szerelmes. Alig csiperedik fel, Márinéké puszikel, Márinéké magyar legény csókja kell. Alig csiperedik fel, Márinéké puszikel, Márinéké magyar legény csókja kell. Én az X-faktorba ön tovább juttatom. Köszönöm szépen. Ennek a felét még értettem is. Ez miért mehet? És te voltad nálunk. Köszönöm, hogy kerestem, de látom, hogy hallom. Mi? Úgy segítenek nekünk, ugyanis mi sajnos, hogy az idén csak négyen tudunk ünnepségre, és akkor így a lövétei maglódiak próbálnak segíteni. Úgy van pontosan, tehát az már régen. Ez így van. Ez nekik édes mondta. Akkor ugye már Erdélyben járva, azt mondták, hogy most akkor látszik erdélyi, székelyföldi testvértelepülést keresünk, és akkor állítólag kívül. Nézzük, hogy készül a sárga. De most szerencsétek, hogy már otthon vagyok. Hát, egy kicsit megfogják. Akár még színes majd mindjárt rájuk fogják, hogy rasszisták. A színes én csak kurvász meg. Egy szarvas, egy disznó, aztán valami lesz. Nálunk is szigorú, Adjon Isten! Én már előbb integettem neked az olyan. Igen, és egyedülre néztem. Hallgatják, hogy jó sok a jár a kezed. anyukám,